A Bagás Közhasznú Egyesületben kezdetektől a mentorálás módszerével igyekszünk változásokat elérni a helyi roma telep lakóinak életében. Az első 2 évben egy időben sorstárs, vagyis helyben élő, és nem sorstárs, vagyis Budapestről érkező önkéntesek mentoráltak helyi fiatalokat. Ez hozzájárult ahhoz, hogy a Bagás tevékenysége a helyi közösség életének részévé váljon. 2012-ben a Megán program keretében a mentorálást kiterjesztettük felnőttekre, és megerősítettük a sorstárs mentorálást. A másik nagy eredménye a projektnek az volt, hogy a Bagás stabilizálta jelenlétét a roma telepen. Ez növelte a programjainknak, valamint a bevont résztvevőknek a számát. A Megán projekt keretében felnőtt férfiakat, nőket és fiatalokat képeztünk ki mentornak. 2013 áprilisában 8 telepi asszonyt képeztünk ki arra, hogy fél éven át mentoráljanak egy-egy szintén a telepen élő nőt. Olyan asszonyokat választottunk mentornak, akik személyiségükből adódóan képesek pozitív mintát és támogatást nyújtani mentorátjaiknak. A program során a telepi asszonyok magabiztossága és önbizalma nőtt, illetve erősödött a szereptudatuk. Szerintem vannak olyan családok, férfiak, nők, meg gyerekek is, fiatal mentorprogram, bármelyik korosztályt ér, szerintem fontos, mert nincs sem a felnőtteknek, sem a gyerekeknek, sem az anyukáknak jövőben belé kilátásuk, hogy hogyan tovább, gyereknevelés, munka szempontjából. Szerintem nagyon fontos és hasznos, hogyha van valakivel ezt úgy megbeszéljük, megvitassák, mert sokan szerintem tanácstalanok az ilyen dolgokon. Közelebb kerültünk a helyi asszonyokhoz és családjaikhoz, segítségükkel pedig most már az egész telepet meg tudjuk szólítani. Női mentorprogramunkból fejlődött ki a női klub, mely során havi rendszerességgel találkozunk a helyi asszonyokkal és különböző témákról beszélgetünk. Írni és olvasni nem tudó nők kérésére pedig olvasókört szerveztünk. Iskolai közösségi szolgálat programunkba helyi mentorokat vontunk be koordinátornak, és az ő segítségükkel sikerült megtöbbszöröznünk a gyerekek számát. A helyi asszonyok azok, akik meg tudják győzni a többi szülőt arról, hogy milyen fontos a tanulás. Hát ő segített a családi körülmények közt és a párom közt is kapcsolatban segített. Hát meg jó esett, hogy beszélgettem vele. Nagyon jó volt. Hát beszélgettünk a munkáról is például, csak ugye én nem tudok menni még. Megmondta, hogy ne szüljek többet, meg jó lenne nekem dolgozni. A mentorok a program révén összetartó csapattá váltak. Erősödött a telepi közösségen betöltött szerepük, felelősséget vállalnak magukért és társaikért, illetve javult kommunikációs és érdekérvényesítő képességük. Hát éreztem, hogy tartozok valami közösségben, a jó közösségben járni. Nekem ezért is fontos volt. És amikor halljuk ezeket a pozitív visszajelzéseket, hogy élményeik voltak, mint a csoportos megbeszéléseken, mint a szabadidős programokban, ez egy jó élményt és motivációt ad az embereknek, legalább nekem személy szerint ezt adott, és lendületesebb vagyok, mint az itthoni munkámban, mint a gyerekeknek segíteni, leckét írni, vagy például tanácsot adni más anyukáknak, szülőknek, és akkor jó érzés ez, amikor visszajeleznek pozitív dolgokat, és így bátrabb az ember. Ilyen önbizalomépítésnek szerintem nagyon fontos. Nekem ez személy szerint ebben nagyon sokat segített. A férfi mentor program előzménye 2013. januárjában a Prezi.com 2 napos önkéntes akciója volt. A helyi férfiak vezette brigádok, a cég és a Bagás önkénteseivel együtt összesen 54 háznál végeztek kisebb felújításokat. Itt tapasztalhattuk meg először, hogy az addig gyakran gyanakvónak, elutasítónak tűnő felnőttek, ha megfelelő eszközt találjuk meg a megszólításukra, bevonulnak a közös munkába és képesek az együttműködésre. Kiderült számunkra az is, hogy kik azok, akik életmódjukból, személyiségükből adódóan képesek többieket aktivitásra ösztönözni saját sorsuk megváltoztatása érdekében. 2013 áprilisában a Habitat for Humanity munkatársaival közös programot indítottunk, amiben a résztvevők szakmai támogatás mellett saját erejükből javíthatnak lakhatási körülményeiken. A mentorokat azzal a céllal képeztük ki, hogy motiválják mentorátjaikat abban, hogy reflektáljanak körülményeikre, életmódjukra, és minél eredményesebben használhassák ki a program nyújtotta lehetőségeket. A házak felújításait brigádmunkában végeztük. Amikor más házánál dolgoztunk, a munkák cserébe pontokat gyűjthettünk, amivel kedvezményesebben hozzá tudtunk jutni az építőanyagokhoz.
Éreztem a részvevőben kezdetben, hogy elég nagy a bizonytalanság, de szerencsére, amikor elkezdtek hinni a programban, ez átfordult. Így fél éven belül rendszeressé tudtak válni a brigád találkozók. És ami nagyon fontos, azt vettem észre a vége felé, hogy ebből a csoportból egy olyan mag alakult ki, akik tényleg tenni szeretnének a saját és a közösségük jövőjét. A Fiatal Mentor programnak a foci lett a témája. A labdarúgás egy közös nyelvként működik mentor és mentorál között, amin keresztül elnyerik egymás bizalmát. A programnak köszönhetően hatalmas lendületet kapott egy végtelenül lelkes foci csapat, a Bagázs FC, amiben a telep fiataljai, gyerekei játszhatnak. Jelenleg 5 korosztályos fiúcsapat és 1 lánycsapat edz heti rendszerességgel. Az edzéseket az idősebb csapat játékosai tartják, így ők gyakorlatilag egy csapatnyi mentor által gazdagodtak, a gyerekek rendkívül felnéznek rájuk, ők pedig nem csak a cselezésben segítenek játékosaiknak. A helyiek igényei és vágyai, valamint egy sikeres mentor-mentorált kapcsolat inspirált minket arra, hogy egy már 54 család részvételével futó kiskertprogramot indítsunk a telepen. Sőt, néhányan vállalkozásfejlesztő tréningen vesznek részt és üzleti tervet írnak annak érdekében, hogy egy fenntartható vállalkozást működtethessenek, amellyel hosszú távon az egész közösség élete megváltozhat. A mentor-mentorált kapcsolatoknak és a helyi intenzív jelenlétnek köszönhetően többen megfogalmazták, hogy szeretnék törleszteni adósságaikat és rendezni házaik tulajdonviszonyát. Ennek érdekében együttműködést kezdeményeztünk a helyi képviselőkkel, hogy a telepen élőket kimozdítsuk a jogon kívüliség státuszából. Másik eredménye a programnak, hogy helyi szakemberekkel, mentorokkal és a Bagázs munkatársaival szakmai munkacsoportot alakítottunk, amelyben lefektettük a közös együttműködésünk kereteit. Hát szerintem abba is tud segíteni, hogy az ember azért elbeszélget sok dologról, és azért is tud abba segíteni, például, hogy mit csináljak, hogy csináljam. Sokba jó egy mentor. Ha visszatekintünk a Megán projekt elmúlt 2 évére, azt látjuk, hogy számos közvetlen hatást gyakorolt résztvevőire a mentorálás. Ami azonban ennél is fontosabb, hogy közvetve az egész telep életében hosszú távú változásokat indított el.